Dan Clark randizási kézikönyve. 10 dolog, amit ne vegyél fel. A rezgések. Király vibrálás van a levegőben. Mit tudom én? Honnan tudjam? Tudod, óvatosnak kell lenni. Nem tudni, honnan szalajtották a séfet. Na hát, és milyen iskolába jártál? Oké. Jól vagy? Nem sokat beszélsz. Csak kiugrom a mosdóba. Jó. Elárulnád, hogy hol parkoltál le a kocsival? Értem. Évek óta nem ettem véres sztéket. Tudsz főzni? Az jó. Tadá! Tessék, ez a tiéd. Mi lenne, ha most felmennénk hozzád?